autóról akár a Nick nevemet is kaphattam volna, annyira patkány ez a jószág, de nem ez volt életem legrosszabb autója, csak majdnem. Ez egy 505-ös Peugeot. Talán emlékeztek a Hibakód 505 című cikkre, ha nem, akkor itt megtaláljátok. Abban nagyjából leírtam, hogy egyáltalán miért pont ez az autó. De abban a cikkben még nem ez a konkrét példány szerepel. Az abban szereplő 505-ös, amely egy 82-es STI, mára már sajnos az enyészeti ellen mondva, de néhány nemes alkatrésze beépítésre vár, hogy majd bekerüljön ide ennek az autónak a kaszniába, ami jelenleg, bár nagyon rút és rengeteg apró cseprő hibával rendelkezik, igazából úgy nagyon nagy szerkezeti elemeit tekintve egész jó állapotú. Szóval az én álmom az egy 2.2-es, soros 4-es, benzines motor volt, amit a Peugeot gyárilag 110-től 130 lóerőig terjedő teljesítményskálán árult. Az egy csupa alumínium, felülvezérelt, 78-ban bemutatásakor kifejezetten modernnek számító motor. Ezzel szemben a rögvalóság, ami jutott, ez egy régi nyomórudas valami, ami már az 504-esben is szolgált. Mint látszik, egy darab esőáramú karburátor látja el benzin-levegő keverékkel. Az egész motor elhelyezése is éppen a karburátor miatt olyan, amilyen, hogy a viszonylag laposra tervezett motorháztető alatt elférjen a karburátor a motor tetején. Az egész motort elég jelentősen megdöntötték, és az olajteknőt különlegesen alakították ki, hogy még így is lecsurogjon minden olaja megfelelő helyre, és jó legyen a kenése. Egy szögegyszerű motorról beszélünk, aminek az építésekor a legfőbb cél a tartóság, a rút körülmények közötti tartóság volt. Amit például jól mutat, hogy mekkora gigászi légszűrőt kapott. Mon œil est fixé à votre iris, comme un narcisse, je contemple. Az 505-ös Peugeot lényege azonban itt van hátul. Ez ugyanis az utolsó autó, amit a Peugeot tisztán hátsó kerékhajtással készített, amihez ráadásul gyári sperdiffi is létezett, nekem van is belőle. Úgyhogy ez a hátsó tengely, a 14-es gyári könnyűfémfelnikkel, a kocsinak tulajdonképpen az a része, ami engem vásárlásra sarkalt. A 505-ös Peugeot Franciaországban vezettem először. Már említettük azt a bizonyos 200 éves a Peugeot rendezvényt, amin annó az Autománia is forgatott, azt itt megnézhetitek. Ott volt szerencsém egy turbós verzióhoz. Abban az autóban legelőször a váltó fogott meg, hogy mennyire elképesztően finom, és igazából ezt még ez a patkány is tudja, imádok váltani vele. Nagyon megfogott benne az útfekvése, az, hogy milyen jól egyesítették a kényelmi feladatokat az úttartási feladatokkal. Ehhez az autóhoz a Peugeot még házon belül fejlesztett lengéscsillapítót, pontosan azért, hogy éppen olyan karakterisztikája legyen, amit ők szeretnének. Imádom. Nagyon finoman átlendül az úthibákon, legalábbis átlendülne, ha nem lenne egyébként szétütve a futómű ennek a konkrét példánynak, miközben kiválóan kanyarodik és nagyon sportosan is lehet vezetni. Ennek az autónak a legközelebbi rokona az E28-as cápa 5-ös BMW lenne, ami itt az érdekesség, hogy egy korabeli automotoron sport, tehát német lap szerint az 528i és az 505 turbo közül az 505 turbo a sportosabb és a jobban vezethető. Nem én mondtam, hanem a németek 83-ban. Sok minden szól tehát emellett az autó mellett, de ez a konkrét darab egy cselekményes pornóból a cselekmény. Semmi értelme nincsen így önmagában, ahogy most van. Abban bízhatunk, hogy talán majd egyszer, ha sikerül összeraknom olyanra, amilyenre szeretném, akkor majd jó lesz. Ez egy majdnem alapfelszereltségű verzió volt újkorában, nincs benne szervókormány se, éppen csak az árközponti vezérlésű, az egyébként működik a mai napig. Ezt azért is emelem ki, hogy működik, mert mondjuk például a kilométeróra vagy a hátsó ablakfűtés nem működik igazán jól, illetve a fékeknek és a futóműnek kéne egy elég komoly felújítást kapnia. Allongé à même le sol, tout mon être vous peupliez. Moi, peu à peu, je me pliais devant vos charmes et vos paroles. Az én ideális 505-ös Peugeot tulajdonképpen azt fogja tudni, mint egy jobban megépített Zsiguli, vagy mondhatnánk inkább E28-as BMW-t, ahhoz valóban közelebb áll. Azt is elég sokan csinálják itthon. Elmondhatom magamról, hogy én a különlegest és az egyedit választottam, franciát. Nekem valamiért ez az autó szimpatikusabb volt. A kihívás megvan, el is fogadtam.
Az eszközök, a célok megvannak, látom, hogy hova akarok eljutni, és legalább fejben már összeállt, hogy hogyan. Hogy sikerül-e, azt majd lépésről lépésre itt a tesztautón végig fogjuk követni.